Sziasztok, én Csaba vagyok, és itt lesz velem Karcsi. Sziasztok! Ez itt egy módos videó lesz. Ugye, szokásosan, vagy szokástalanul. Hanyassal. Menjünk akkor egy hetest. Meg lett IGP, ugye még a múltkor videóban VKP-re mentünk. Hú, a Brant igen, oké, ez sokat. Úgy gondoltam, hogy megyünk egy pályaú csatát. Hát nem. Amikor a városban el tudunk rejtőzni, akkor És ez most szerinted most kitizge? biztos van magyar. Nem hiszem. Szerintem biztos van. Vad Kristóf, Fernando Torres, Angol, spanyol, kínai, akkor Satíros, japán, Daniel, magyar. Tantalon, Robo, Attila, Ezek külföldiek csak mind. Klán Adicélia. Daniel az tényleg külföldi. Pont arra az egyre mondta azt, hogy magyar. Aha, és tudod, a többi az mind magyar lenne, csak az egy nem. Itt a Kerner van. Ez kis három. Ilyes. Három. Na, felderítettem valakit. Bazd meg. Oldalra küldök már. Vézé. Kurva szar helyzetben vagyunk. Ezért fognak jönni az összes 10-es. Vagy mi ez 9-es? Menjél. Bazd meg. 9-es lepattant előről rólam. Ezt meghagyom a Kerner Rónéknak. Nem akarom megalázni. Az AMX-en, ugye az AMX 50 is lepattant rólam. Csak az a baj, hogy én is. Itt vagy? Itt vagyok. Néha te így beszélj, csak én beszéljek. Tudod, minek? Játék közben beszélve, én beszél közben nem tudok koncentrálni. Egyik 9-es már nagy bétló oldozom. Tiger 2-be lepattanok. Megvan új csatánk. Meg is hűlött a szar. Igen, lepattant. A buzi arti! De van szedve a láncom. És lepattant rólam. Nekem annyi arti eszett a láncomat meg az ágyúmat. Nem már. Ugye most nagyon jó, mert pattannak rólam. Nagyon jó. Amortizáltál ilyen túl, hát. Persze. Az vezettem annak a köcsögnek a láncát, itt fogom láncolni direkt. Ő is tegye. Nekem nem szedted a láncomat, csak ott tud sebezni. Ugye akarta? Én meg a fedezékét szedem, de mindig. Na most kilőtt.
Szerintem a VZ. Nem a... Hát, ha ott volt igen 2-nél a vízi, akkor az, de... Szerintem azért, mert az tud ilyen nagyobb belét húzni. Ahogy láttam, a 10-es AMX ágyú van volt. rajta. AMX volt. Viszont biztos nem szózott számot. Csalogatom egy kicsit. Na, Sikerült. hát csak nem az lőtte el magát, akit akartam. Na itt mi meghaltunk. IS-3 kis HP-n. Én nagy kis HP-n. Dőlt a fa a VKB. És jön is. Na ez nem a VKB. Ha túléled a csaták, akkor kapsz egy, hogy hívják ott. Nem túl. Már nem kapsz. Nem tudom mi ennek a neve már. Én majd eszembe jut. Spártait azt hiszem, nem tudom már. Valami... Valami szart az kész, menjünk. Sankóval nem meghívtak azt, hogy minek hívogattam meg mindenki mindig szakad. Hanyas menjünk még most. Vagyis hát most hanyosan menjünk. 5-ös, 6-os. Nekem jó. Igen, megnézem, nem milyen tart. Még 6 perc még. Még 2 csatát fogunk menni. Kivéve, hogyha ez el nem húzódik. Nagy Ha valószínűséggel. elhúzódik is, ha elhúzódik, akkor a videót még fel lehet tölteni. Mi a faszom ez? Csata. A másik oldalt vagy középen? T28E F30. Tudom, azon én is múltkor néztem, de azból már egyszer kerültem egy csatába. Jó pancélja van? Nem tudom. Egy csapatban még nem, csak egy csatában. De az ellenség van, hogy hát biztos átlövő már 4 ezre. Jó átlőni biztos átlőjük, de Na ez... T28-at szerettem. Majdnem azt mondtam, hogy melyik védeni az artikat. Megyek védeni az artikat. Ez azért vicces, mert nincs egy se. Igen. Meg hogy te is az arti védés, az két külön forma. Kb. Amikor mondod, hogy összebarátkoztam egy artival, mondom, de ez idézőjelben. Hát most... Mm. Kehó. Mit csinál? Miozony. Miozony. Seti. Úgyhogy az mindjárt kap egyet. Nem, inkább az A20. Az A20 kapott egy 220-as kereken. Tényleg. Aha. Ott az A20. Aha. Jaj, az oly. Tör neki a lánckereke. 3 ellenség odaszorult egy kis kő mögéhez. Ha előre mennek, azt szedik. Lepattantam az olyról, és a BZ4, ha meg izéja, azt akart, hogy valjak meg. Meghalt ez a csodatán. Azon gondolkozok, hol viszem át azt a fióit. Segítsek ellene? Nem tudom, hogy lánctalpát kéne, csak ez az orosz tankkal lánctalpát átviszem, ha talán a PZ4, ha nem ficánk volna itt előttem, talán át is vinném. Jú, ott van 4 egylövéses tank.
Na végre leszettem azt a hülye lánctalpát. Engem meg ne küldjél. Kurva anyám. Na, az is Megvan. láncolgat. Én meg azért itt leesek még egyszer. Az új XP nem viszi át az újt. Könyörgöm, milyen világot élünk már. Japánok uralkodnak. Jaj, Narucs. Nem csak pattanok róla. Egyetlen tank, amelyik átvitte, az meg meghalt. Menjek oda? Hát jó lenne. Megpróbálom a másik lőszeren átvinni, melyik az a Robbanok? repesz romboló. Na, de jó, hogy eltűnt a spotról. Visszajött, beszedte a láncomat. Sebeztem bele. Megvan az ellenszer. Ez az valamelyik kigyújtotta. Nem csak le kéne lopni. Valamelyik rájött, hogy hol viszi át. Szóval a Csinuka ezt betöltötte a goldot. Megmondta. Kicsit tehette volna hamarabb is. Én is oda mentem volna most a goldal. Mi vannak ezek? Az a baj, szerintem amúgy a top 2 az átjött. Most te valahogy spotold már fel a top 2-t, jön KV2 az ott van. Top 2 a kérdés, hogy az hol van. Szerintem Jó, azt szerintem mondom, megtalálták. Nem. Melyik idióta foglalja a bázist? ketten. Jó, odaígrek végig a csatának. Top 2 meg fogadjunk, itt fog hátulról jönni. Senki nem bírta átlőni. De én majd megállok már. Nem Ez- jön ki, nem tudok belesebezni. De ki jön a hülye? És ók miattad visszafordult. Nekem az jó. Körbe táncolom. Ja, meghalok. Olyan, próbáld meg kicsalogatni. Nagyon jó, pont az utolsó tankot leszette. És több gannyi van. Gyere már ki, hogy szedjelek le. Most itt még szerintem már neked kéne lehozni, menjél. Hát ennyi HP. Állj rá a kepre, és akkor állj be a szikla mögé. Igazából két lehetőség van. Vagy leszedem és nyerünk, vagy kikapunk. Jó lepat. Úgy maradj úgy. Ah. Na, megnyertük. Ez jó volt. Majdnem leszedett. Nem sok kellett hozzá. Beszéljél.
Igazából még tudunk menni egyet minimum. 1300-as sebeztem. Tiger P mennyi mínusz? Mínusz 6000. Ez egy rossz keltettség. Menjünk egy hetest. Oké. Nem szózolsz. Te, neked már le van szózózva? Nekem Lehet. nincs. Lehet. Nekem nincs. Melyik fel egy No. csomó jó csatot. Ez egy jó. Nem annyira. Miért? Ez a 2.8-as, 2.2.8-as, ez nekem nagyon nem tetszik. Itt azért jobb, mint amikor a sok. Ja, jobb lenne, hogy... Jó. Nem lenne jobb, hogyha ilyes áramak lennének, de... Olyanra se tetszik. Ha a két 8-as nem lenne, se itt se, ott én lennék a top tier. Amúgy meg az arti lenne. A hülye székem itt nyikorgok. Nyikorig. Gikorgia. Nem nyikorog, nyikorig. Gikorgia, nem? Gyikogy. Ez a 700 gimszi ACA. Az 17 000. Ja, nem baj ez. Még este van. Igaz, hogy Nekem is 7000 csatám van és fél elmész. 11 van, de este van. Mi fél 11, te hülye gyerek, 8 perc még van addig. 7 perc van már, bocsánat. Világóra. Enyém laptopom. Menjünk is világúra. Már 7 perc van, már persze igazad van, de... Egy 3-4 másodpercet késik, vagy siet a tiéd. Hú, de szeretem ezt a pontosságát ennek a kínaiak. Téged kilő. Nem, a két könnyűtön felfele menet. Túl kell fordulnom, hogy se a Bulldog, se az Indian Pacing ne tudjon lőni. Azért, hogy jó az ágyú emelkedés, meg süllyedés. A kurva anyád. Valaki ismer engem az ellenségben. Miért? Itt akkor ezt te vagy az? Hm? Ki írt azt? Sisosapó, mi? Karesz, te ki? Kezdi, Karesz, te ki? Jó vagy Karcsi? Én elmenek. Bazd meg. Ja, Panther, hú. Pont azt akartam, hogy ne vegyen észre engem. Hát itt vagyok mellette. Nem hat átvisz? Hát. El se talál. Bazd meg eljöttem. Rohadjon meg. Szia barátom. Barátomnak lőttem, hogy te ismer engem. A csatát is elvesztettük. Hát ki tudja. Nem viszem át az M6-ot. Még a Bulldog is lőni fog hátulról. Nem, Csabi, ez engem lő. Ja, akkor jó. Neked így jó? Én sem vesztem bele egy. De hogy nem viszem át az M6-ot? Jó. Tigris Télszon 9 leszedett. Repül. Találnám el azt a szart. Ilyen már nincsen. Itt vagyok. No de jó, lerohantak. Meg is halok én is. Kifogja szerintem. Add Nem. meg ezt a Bulldogot. A pont vége mindjárt csatának, az még megöl. Öljél, rohadjál meg, ha te ebben lesz mint. Buzi is rám ír. I would get my win rate up a bit before. Mi van a nyáddal?
itt nekem. 20 perce megy. Hát akkor köszönjük, hogy itt voltatok velünk, ha tetszett, lájkoljátok a videót, írjatok kommentet is, ha valamit akartok nekünk mondani. Akkor itt lett volna velem Karcsi. Sziasztok, de itt is volt, Csabi nem csak voltam. lett volna. Sziasztok.